inkább nem próbálok meg vicces lenni. Egy kérdés, miért szól mindjárt? Röviden így a mai témáról. Mindig is szerettem volna egy rövid horrorfilmet készíteni, kicsit ilyen misztikus hangulatban. Ez az egyik kedvenc műfajom. Aztán egyre több inspiráció jött velem szembe különböző forrásokból, például Netflixen a Haunting of Hill House című sorozat nagyon nagy inspiráció volt, illetve Bognár Marcinak a kis filmje, a Behind the Door is nagyon megérintett, és úgy voltam, hogy na jó, most már kell tényleg csinálni valami kis filmet. Végül egyik nap Mátéval kitaláltuk, hogy elkezdünk így gyakorolgatni, kicsit bevilágítani jeleneteket, és akkor az volt a terv, hogy bevilágítunk egy folyosó jelenetet, mindegy, egy horrorfilmből jött volna ez a kép. Ilyenkor mindig az van, hogy túl gondoljuk így a feladatot, aztán elkezdünk ötletelni mindenféle hülyeségen közben, meg felveszünk nyilván több jelenetet. Itt is ez történt, elkezdtünk közben agyalgatni, hogy fú, mi lenne, hogyha innen jönne valami közben, és akkor vigyük már tovább ezt az egész történetet. Aztán ugye le is forgattuk ezeket a plusz felvételeket is, nem csak az egyet, amit alapból terveztünk. És akkor rá pár napra elkezdtem összevágni valamit belőle, és akkor valami bekattant, hogy ebből sokkal többet is ki lehetne hozni, egy konkrét történetet kezdtem el írni erre az egész gyakorlásra, és utána pedig jött további forgatási napok, volt, hogy egyedül kellett forgatnom, mert Máté pont nem ért rá, akkor így magamba vettem fel hozzá jeleneteket, és végül elkészült a kis film, amit a jobb felső sarokba kattintva tudtok megnézni. Érdemes egyébként fejhallgatóval éjszaka a sötétben megnézni. Nem tetszik a radiátor. Elég spontán volt, úgy kezdtünk neki, hogy elkezdtük bevilágítani ezt az egy folyosó jelenetet, elkezdtük befüstölni. Egy Godox VL 150-es lámpa elé tettünk egy zöld színű fóliát. Gyors edit így a fóliával kapcsolatban, ezt használtuk, papírboltban vettem, ez egy mappa igazándiból, egy műanyag mappa. Nem javasolt annyira a használata, mert ugye ez nem strapabíróanyagból készült, nem is színhelyes, nem egy CTO fólia, amit így filmesek használnak lámpák elé. Nagyon vigyázni kell vele, mi is hülyék voltunk, hogy túl közel tartottuk a LED-hez, és egy lyukat égetett bele. Konkrétan arra azt vettük észre, hogy valami füst jön a szobából, és akkor gyorsan befutottunk, és akkor vettük észre, hogy egy lyuk van a közepén, úgyhogy nagyon óvatosan kell ezekkel bánni. Volt a folyosón egy Normal Practical lámpa, ami ezt a képkeretet világította be. Ennek kellett adni még további fényt, mivel alapból nem világította volna be magától, úgyhogy egy búmálvánnyal belógattunk egy kisebb ledet, 3002 Kelvinre állítva. Használtunk 3 darab lézerkardot is, a fürdőt azzal világítottuk, hogy mégiscsak szűrődjön be valami holdfény, ne csak totál sötétség legyen, illetve az arcomat is az világítja meg, amikor odalépek az ajtóhoz. Kameratéren egy Sony FX6-ot használtunk, alapvetően munkára szoktam használni, viszont amúgy tök jó, hogy milyen projekteknél is így besegít. Optikából, ha tudtuk, akkor a Yashica vintage objektívemet használtuk, nagyon puha a képe és szépen mossa a hátteret is. A folyosós totál egy nagyon régi Canon 1740-es objektívvel készült, azóta eladtam, és helyére jött egy Sony G-Master 14 mm-es 1.8-as objektív, amit egyébként az erdei jeleneteknél használtunk nagyon sokat. És ezen kívül, hogyha siettünk, akkor egy Sigma 2470-et kaptam elő, illetve volt egy szemközeli jelenetünk, azt például egy vetítő objektívvel toltuk, elmondhatatlanul érdekes képe van. Ugye ez a folyosós jelenet volt az alapja az egész kis filmnek, és ilyenkor is látjuk meg először a szellemet
osonni a háttérben. Itt az időzítés is egy nehéz faktor volt, hogy én mikor nézzek be a fürdőbe, mikor jelenjen meg mögöttem a szellem, és végül ezt egyébként utómunkában kellett kicsit kikompenzálni. Bognár Marci segített nagyon sokat így a timingnak a beállításában, hogy mikor mit időzítsek, úgyhogy ezt is később kellett végül orvosolni. Amivel még nagyon sokat bénáztunk, az az ágyból felébredős jelenet. Nem tudom, hogy hányszor szakadtam be azon, amikor Máté beletolta így a kamerát az arcomba. Aztán voltak erdei jeleneteink is, ezt később vettük nyilván fel. Itt Réka volt, Máté testvére volt a főszereplőnk. Hát szegény, nagyon durva, amit kibírt. Február környékén forgattunk, és elég durván hideg volt, ilyen 5 fok körül mozgott szerintem, és meg így egy szál ilyen fekete hosszú ruhában kellett áldogálnia, szerintem 1-2 órát biztos, hogy kint voltunk, de hősiesen végig csinálta, és nagyon nagy szerencsénk volt vele, hogy ezt elvállalta, úgyhogy nagyon hálásak vagyunk neki. A tavas jeleneteket még nyáron vettük fel, Mónival és Lócival. Ez egy korábbi projekthez készült alapból, a vízbe beleesés, meg így a vizes hullámos jelenetek, de úgy éreztem, hogy ennél a projektnél is simán lehet használni. Nem akartunk így februárban a tóban úszkálni, ennyire azért nem vagyunk betegek. Egy bérelt A7S3 kamerával vettük fel ezeket a jeleneteket a tóban, beletettük egy akváriumba, hát elég para volt, egy közel 2 millió forintos kamerát így megúsztatni, de végül nem lett semmi baja, úgyhogy megúsztuk. Megúsztuk, érted? Azt. De egyébként ez mind olyan dolog, hogy ezekre a pillanatokra fogunk visszaemlékezni, akár 10 évvel később, és tök jó azért, hogy ilyeneket bevállaltunk, mert ezekből lesznek egyébként ezek a érdekes történetek, amiket így mesélünk egymásnak. Egyébként most, hogy így visszatérve erre a kameraúsztatós dologra, konkrétan majdnem tönkrement a lámpám is a forgatás alatt. Kiraktuk az udvarra, hogy kintről világítson befele, és ugye éjszaka volt, sötét volt, nem is láttuk, csak annyit láttunk, hogy befele világít valami, és egyszer csak így észrevettem, hogy mintha valami így szitálna így a fény előtt, a LED előtt, és akkor így kinézzünk Mátéval az ablakon, és itt szakad az eső konkrétan. Behoztuk, elkezdtük kiszárítani, egész este a kandalló előtt száradt, és végül úgy nem lett baj, úgyhogy nem tudom, miből vannak ezek a lámpák, de good job, Godox. A kisfilm vágása sem volt egyébként egyszerű, itt most nem volt meg az alapzene, csak később jön be egy ilyen csilingelős zene, ott már nyilván könnyebb volt a dolgom, de hogy addig valahogy így az időzítéseket nem éreztem annyira, hogy mennyit várjak azzal a snittel, hogyan lesz majd alatta a hangeffekt. Fényelésben annyira nem kellett sok mindent csinálnom, igazából lehúztam az egész expót, az egész videónak az expót, hogy sötétebb legyen nyilván. A színe meg olyan volt, amilyen bevilágítottuk olyan színnel, amilyennel szerettük volna. Itt nagyon fontos volt egyébként a fehér egyensúlynak a beállítása, és a végén ugye jöttek a hangeffektek, mivel nagyon sokat szórakoztam. Remélem, hogy nyáron tudjuk folytatni valamikor a második résszel, van egy kisebb koncepció így a fejembe, pont tegnap este beszéltem Iszák Danival erről az egészről, és tök jó dolgokat kitaláltunk hozzá, nagyon sokat segített így a sztori kitalálásában, fejlesztésében, nyilván még lesz vele munka bőven, de most így szerintem egyelőre megvan ez a fele, az első rész, ami kicsit ilyen misztikusabb, és a másodikban szeretném majd így megmagyarázni, hogy mi miért történt benne.